július első hetében végre megkegyelmezett az időjárás, eltűntek a 30 fokok, így hirtelen felindulásból kitaláltam, hogy menjünk el airsoftozni. Először a velencei CQB pályát néztük ki, de amikor megnéztük az oldalon, kiderült, hogy már betelt minden hely. Egymásra néztünk Gáborra, és elhangzott a kérdés... Szaki Airsoft? Szaki Airsoft. Így július 13-án elindultunk a Szaki Airsoft pályájára, ez a pálya egy régi murvabányából lett kialakítva, és általában minden vasárnap tartanak itt játékot. Inkább könnyedebb, pörgősebb meccsek vannak, de maga a pálya kialakítása a mesterlövők számára kiemelkedő. Számunkra különösen kedves hely ez, mert itt próbáltam ki először a Thompson géppisztolyomat, ráadásul Gábor is itt kezdte el az Airsoftos pályafutását. Na, akkor menjünk, mászunk. Tűz alatt! Akar másik oldalt. Ezúttal csak ketten tudtunk eljönni a csapatból, de így is izgatottan vártuk a játékot. A Szaki Airsoft pálya egyszerűbb, nem mainstream jellemű meccseket szoktak lenni, TDM, Capture the Flag, vagy az egyedi bőröntolás. Könnyed, de annál szórakoztatóbb játékmenetek. Persze a kihívás sem maradhatott el, bár a hét elején még kellemes volt az idő, vasárnapra visszatért a 30 fokos hőség. Így mindenki jóval lassabb tempóval játszott, mint általában. Az eligazítás után a visszaállót kőpapírólóval döntöttük el, és persze engem választott Szaki. Gyorsan meg is nyertem, így a parkolóban indultunk. Ez jó döntés volt, mert onnan könnyebb a középső részre támadni, mint belülről, ahol kevesebb fedezék és sokkal nehezebb beszorítani az ellenfelet. Az első kör egy klasszikus TDM volt, szokásos bemelegítő kör, vadásztunk egymásra. Hihetetlen élvezetes volt, végre nem csak bokrakat lövöldöztünk, hanem tényleg akció zajlott. Bár a legelső összecsapásnál rögtön kapta egy találatot, de szerencsére ezen a pályán gyorsan vissza lehet állni a játékba. Főleg a belső részen harcoltuk, a kis ház felé nyomultuk, pörgős, akciódús volt a kör. Ahogy az ellenfél látta, hogy nem tud kijutni a visszaállóról, elkezdett felmászni a dombokra, ami komoly fenyegetés jelentett, mert könnyen hátba tudtak volna kerülni minket. Próbáltuk védeni a területet, de vegyes sikerrel jártunk.
Ennek ellenére erőfölényben voltunk a piros csapattal szembe. Rádiót most nem hoztunk, mert úgy éreztük, nem lenne sok értelme ilyen melegbe, ráadásul nem is tudtunk volna igazán összedolgozni a csapattársakkal. Volt egy viccesebb jelenet a játék közben. Később ebből a jelenetből nem volt semmilyen drámázás, szerencsétlen helyzet volt, előfordul az ilyen. Egyébként is ezen a meccsen alig volt felesleges vitatkozás vagy drámázás, mindenki korrektül játszott. A második kör egy Capture the Flag játék volt, mi a belső kiállóból indultunk, ami kicsit nehezebb helyzetet jelentett, de a csapat remekül oldotta meg. Kocság sokat! Menj meg! Bocs! Olyan. Bár itt megjelent az a forma, amit az előző körben mi csináltunk, akkor is valahogyan sikerült nekünk kitörni belső visszállóból, és végül én úgy emlékszem, hogy meg is nyertük a kört. A második kör után úgy döntöttünk, hogy ennyi elég lesz mára. Valószínűleg nem akarunk túlhajtani magunkat. Ennek ellenére hatalmas élmény volt, és már alig várom, hogy legközelebb talán egy kicsit hűvösebb időben újra visszatérjünk. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, oszd meg, és mutasd meg másoknak, milyen is egy Airsoft meccs belülről, és ha kedvet kaptál, gyere el te is, mert egy új játék mindig belefér. Én SkyWater Lukász voltam. Ciao.